그래서 막상 그거 봐도 Sziasztok! Sziasztok! A mostani videóban a 2024-es japán utunk következő állomásával fogunk jelentkezni, ez pedig Enoshima, egy kis sziget Tokiótól körülbelül 60 km-re egy óra alatt oda lehet jutni. Mit kell Enoshimáról tudni? Hát érdemes vonattal mennetek, mert kocsival is ugyan lehet, viszont közvetlen vonatjárat ugyan nincs oda, de egy átszállással el tudjátok érni ezt a szuper helyszínt, ami úgy néz ki, hogy ha Shinjukuból indultok, akkor Fujisawa-nál át kell szállni. Igen, tehát Fujisawa-ig az Oda Q-line-nal kell menni. És utána viszont már az Enoden fog járni egészen Enoshima Katase állomásig. Igen, Enodenről azt kell tudni, hogy ez egy retro vasút, ez már az 50-es évek óta működik, hogyha jól tudom. Aprócska, zöld, rengeteg állomáson megáll, és elképesztően tündéri, keskeny nyomtávú, és maga, tehát a sín mellett is iszonyú kevés helyet hagytak a házak és a sín között. Igen, de Enoshimát képzeljétek el, úgyhogy ez tényleg egy ilyen nyaraló paradicsom a tokióiak számára is, és mindenki számára, pálmafák, és tényleg olyan naplemente, hogy ezt ritkán lát az ember egyébként. Minket leginkább egy mini Hawaii-ra emlékeztetett, rengetegen szörföltek, és még áprilisban is kifejezetten nyári hangulata volt. És hát próbáltuk elképzelni, hogy milyen lehet nyáron, amikor a hortenzia virágok elborítanak mindent, meg tele van turistákkal, szóval elképesztően izgalmas hely. Az Enodennél is, és a többi japán vonatállomáson is találtok nagyon különleges dolgokat, mégpedig az egyik ilyen különleges dolog, amit Gábor nem sokára megmutat nekünk, az az Eki-Stampu. Az Eki-Stampu lényegében egy olyan ilyen pecsételős helyszín, ahol ott van egy kis pecsét, és ha van egy saját kis füzeted, amiben gyűjtöd ezeket a pecséteket, akkor mindenhol ilyen egyéni különleges pecsétet tudsz rányomni a kis füzetedre, és esetleg írni a dátumot vagy bármit, és ezt külön kell egyébként kérni, mert nem biztos, hogy mindenhol ki van helyezve. És hát nekem volt saját füzetem, ami így nézett ki, és ebbe gyűjtögettem a pecséteket. Igen, és akkor emellé oda tudjátok írni, hogy milyen élményben volt részletek ott, és még nagyon-nagyon sokféle ilyen felhasználási módja lehetséges. Igen, és egy japán mondatot érdemes gyorsan megtanulni, hogy Eki-Stampu wa doko desu ka? Hol van ez az Eki-Stampu, ez a pecsétes állomás? Igen, és valószínű, hogy ha állomásos emberkét kérdeztek meg, akkor ezt meg is fogja mutatni nektek. Enoshima történetéről egyébként annyit, hogy Benzaiten istennő visszautasította ezt a sárkányt, és annyira híres volt az ékes szólására, hogy amikor leteremtette, hogy miért akar ő kapcsolatot kezdeményezni vele, akkor a sárkány elszégyelte magát, és dombá változott. Igen, és ez a domb, ez igazándiból Enoshima. Ez maga Enoshima, és ezért van egyébként minden sárkányról elnevezve. A környéken van sárkány szája, barlang, sárkányos szentély, és így tovább. Igen. Enoshima, mint a sziget, egyébként nagyjából háromszög alakú, és hány ilyen szentély van rajta? Én úgy tudom, hogy 3. Három, és ráadásul az a jó, hogy erről majd bővebb infókat is fogunk mondani, de hogy nagyon sok opció van ott kikapcsolódásra, úgyhogy tartsatok velünk, és akkor arról is mesélünk majd még. Ha már Enoshimában vagyunk, akkor érdemes feltétlenül ellátogatni Kamakurába. Igen, Kamakura az a hely, ahol megtalálhatjátok a Nagy Buddhát, erről már biztos nagyon sokat hallottatok. Ez egy kültéri 13 méteres Nagy Buddha, amit úgy tudtok elérni, hogyha Enoshimából
az Enoshima Katase állomáson felszálltok az Enoderre, és kb. 20 perc ötyögés után leszálltok a Hase állomásnál. Igen, ennyi csavarban benne, hogy nem érdemes szerintünk elmenni Kamakura a végállomásig, hanem a Hase állomásnál leszállva megnézhetitek a Hasederát is, ami egy ilyen extra templom, gyönyörű, virágos kerttel, tavakkal. Mi sajnos nem jutottunk be, mert már pont zárva volt. És innen mentünk tovább végül a Kotokuinbe, ahol a nagy Buddha látható. Igen, úgyhogy érdemes ezt a programot inkább délelőtt, kora délutáni órákba tenni, mert akkor utána még belefér sok extra program is. Így van. Illetőleg a Hase állomásnál, hogyha leszálltok, ott végigvezet egy út egészen ugye a Kotoku templomig, és a mentén tudtok szuveníreket is vásárolni, illetve vannak nagyon szuper étkezdék is, macsázók, igen. Akkor mi macsáztunk, akkor találtunk egy olyan helyet, amit 2 néni üzemeltetett, 2 apró kutyával. És hát vicces módon foglyul ejtettek minket, mert elkezdték tesztelni a japán tudásunkat is, meg a helyismeretünket is, és hát körülbelül 1,5 óra volt, mire onnan kiszabadultunk, viszont isteni finom macsát kaptunk tőlük. Igen. Egyébként nagyon aranyos hely, majd behivatkozzuk a leírásban. Úgyhogy nézzük. Ja, és ami még a kamakurai nagybutháról érdekes dolog, hogy a 13. században épült, és az eltelt időszak alatt hát nagyon sok katasztrófa történt Japánban, és emiatt a földrengések, tűzvész sok mindent tönkretette. Egyszer-kétszer még a feje is elgurult, viszont ami jó dolog és érdekes, hogy 50 jenét be lehet menni a belsejébe. És többeket láttunk, akik például ott meditáltak. A belsejében. A belsejében. Hát akkor nézzétek meg belülről is, mert érdekes. Úgyhogy meg is nézhetjük, hogy mi az, amit a Kotokuinbe, de egyáltalán a buddhista templomokba, illetve akár a Sintó szentélyekbe is tudtok csinálni, amilyen activity, természetesen az imádságon kívül, mert igazándiból a japánok is azért járnak oda. Úgyhogy nézzük is meg, hogy mi az a könyvformátumú történet, Na, hát ahogy Gota mondta, lehet kérni. Igen, a japán templomokban, illetve a Sintó szentélyekben 3 dolgot érdemes csinálni, az imádkozáson kívül természetesen. Az első dolog az a Goshuin, vagy Goshinjinnek is mondják a Sintó templomokban. Ez egy ilyen leporellóban összehajtogatott könyvecske, amiben minden templomban lehet kérni egy pecsétet, ami azt igazolja, hogy ott jártunk. Tehát például a Zarándok út során is minden állomáson lehet kérni ilyet. És a pecséten tulajdonképpen semmi más nem áll, csak a helynek a neve, meg a dátum, amikor mi ott jártunk, és egy jó kívánság, vagy hát egy imaszöveg, ami közelről így néz ki. Igen, és egyébként ez egy áldás. De egy széles mosolyra átadjátok így a könyvet a szentélyben, és ők pedig nagyon kedvesen bele fogják írni az áldást nektek. Igen, annyi még a kitétel, hogy közben nem illik videózni, mivel ugye ez egy fajta imádság az ő részükről, ezért inkább csak nézzétek. Igen, viszont elképesztő érzés nézni, miközben készül a kalligráfia. Minden mester egészen más stílusban ír, van, aki csak úgy rebegteti a tollat a papír fölött, van, aki vastagon rányomja, és mindeközben tényleg imádkoznak azért, hogy a saját vallásuk szerint nekünk sikeres legyen az utunk. Igen, és ezen kívül természetesen még lehet tenni azért, hogy sikeres legyen az ember útja, bár ezt valaki babonának veszi, valaki nagyon komolyan veszi, de vannak nekünk itt olyanok, hogy omamorik. Az omamori a szó szerint azt jelenti, hogy tisztelt védelem, és ezek ilyen picike kis felakasztható, akár hátizsákra, akár bármi máshol is felakasztható ilyen kis zsákoskáknak tűnnek, és nagyon sokféle létezik belőlük, akár szín szerint, akár cél szerint is kérhetitek. Név szerint itt, ez például Haguro Jinjából van még Fukushimából, elől láthattok rajta egy írás. Ez itt elől a helyi szentélynek a neve, illetve valószínű, hogy egy másik oldalon az is rá van írva, hogy milyen célú. Úgyhogy ez többnyire lehet általános védelem, általános talizmán, ha úgy tetszik. Van szerelmi, van tanulmányi. De igen, ez például egy egészségvédő. Igen. Talizmán. Úgyhogy ezeket nagyon-nagyon sokat lehet látni diákoknak, meg akár felnőtteknek is a táskáján. Meg talán még egy dolog, hogy ezeket egymásnak szokták venni az emberek, tehát például az utunk elején én nagyon meg voltam fázva, hogyha Gota volt olyan kedves, hogy kaptam tőle egy ilyen egészségvédős talizmán. Igen, amikor egymásnak veszik, akkor sokkal erősebb ereje van, azt mondják a japánok, de ettől függetlenül magunknak is természetesen. Igen, sok barátunknak is hoztunk haza, mert érdekes. Természetesen a babona és az egyebeken kívül ez főként arra szolgál, hogy támogasd az adott helyet, úgyhogy egy pár 100 jen vagy egy 1000 jenes pénz
fejében támogatni tudod őket. Aztán van Igen. még a harmadik érdekesség, amit lehet a szentélyekben, ez pedig az omikuji. Igazándiból nagyon-nagyon olcsón hozzá lehet jutni egy pár száz jenért, és ebben, Gábor, légy szíves, segíts nekem egy kicsit, hogy ezekben mik szoktak lenni. Egyet kibontok közben. Oké. Na ez úgy működik, hogy legtöbbször van egy doboz, ahol be kell dobni 100 jent. Egyébként 100 jenest rendkívül érdemes magatoknál tartani mindig, mert ezerféle dologra jó. És ilyen becsületkasszás jelleggel kihúzunk egy ilyet a dobozból, és ez úgy működik kvázi, mint egy lottó. A szerencsének és a szerencsétlenségnek különböző fokozatait tudja kidobni a gép, tehát vagy nagyon nagy szerencsét húzunk, vagy kis szerencsét, aztán van még ilyen közepes is. Igen, ő itt a közepes például. Van 5 vagy 7 fokozat, a rosszból viszont csak 2 fokozat van, a kicsi balszerencse, meg a nagy balszerencse. Én egyszer kihúztam ezt egy kicsi balszerencsét rögtön a legelső alkalommal, ilyenkor annyi a teendő, hogy föl kell kötözni egy erre a célra kialakított kötélre ott a templomban, vagy pedig egy fa ágára szokták még ezt kötözni sokszor. A jó szerencsét pedig magunkkal lehet vinni. Igen, mert ezek többnyire, amint láttátok, ezek ilyen hosszúkás alakúak, szóval ezt össze lehet origamizni ilyen kis csíkká, és úgy lehet fölkötni. Természetesen ez csak rossz szerencse esetén. Itt van éppen egy ilyen kis szerencse kategóriás, és itt leírják ugye, hogy éppen milyen szerencséd lesz mondjuk a tanulmányokban, utazásban, egészségben, és igazándiból őszinte leszek, én ezeket azért vásárolgattam, mert ingyen japán tanulásnak ugyan föl nem foghatom, egy picit azért rá kellett áldozni, de hogy... Elég durva szint, ezért hozzá kell tenni, mert rengeteg Igen. költői, meg légies kifejezés van benne. Úgyhogy ilyeneket is lehet a szentélyekbe és a különböző ilyen kisebb-nagyobb helyeken kapni. Úgyhogy összefoglalva akkor imádkozni, az omamorit megvenni, omikujit venni, illetve goshinint, illetve templomoknál goshuint is lehet van. kérni. Na hát ezt talán mondtuk már, de Enoshimában minden a nyárról szól, akkor is, hogyha éppen még nincs nyár, tehát áprilisban már bőven megy a surf szezon, oktatások vannak, szapozni is lehet, meg még ki tudja mit. Egy hosszú homokos tengerparton rengeteget lehet sétálni, tehát ilyen nem tudom, több 10 kilométer hosszan. Úgyhogy ezt nagyon ajánljuk, és egy dologra viszont érdemes figyelni. Arra, hogy mindenképpen hozzatok kalapot és fényvédőkrémet, mert mi egy korábbi kalandunk során név szerint a Shimanami Kaidón úgy vettünk részt, hogy nem volt nálunk fényvédőkrém, és hát utána elég szép pirosak lettünk. Igen. Na, de hogyha túl vagytok ezen a kellemes mondjuk reggeli tengerparti sétálgatáson, akkor szerintünk feltétlenül érdemes még bemenni az akváriumba is, ami hát egy két-három órás program. Igen, 2-3 órás program, viszont a jó dolog az, hogy nagyon-nagyon sokrétű programmal készültek az Enoshima akváriumosok. Mutatja a helyi mélytengeri élővilágot is, és van egy nagyon izgalmas része, amiről mi nem is tudtunk, hogy Hirohito császár tengerbiológus volt amúgy a szakmáját tekintve, és komolyan elismert nemzetközi szaktekintély volt. Igen, erről is szól egyébként egy része a kiállításnak, és tudtok még ezen kívül mindenféle tengeralattjárós sztorikat is olvasni, és ha jól emlékszem, akkor valamelyest ki volt írva angolul is. Persze végig volt írva minden angolul, Igen. úgyhogy ha tudtok valamennyire angolul, akkor a legtöbb információt azért le lehet venni a tábláról. Illetve ami nekünk még nagyon tetszett, az egy óriási ablaküveg volt, ilyen, nem is tudom, mit mondjak, ilyen 4-5x5 méteres, és előtte szoktak általában ezeket a magyarázós előadásokat tartani, és ezen az óriási üvegen keresztül lehetett látni a mögötte levő akváriumot, ahogy ilyen halrajok úsztak benne.
Igen, és egyébként gyerekbarát programok is vannak. Név szerint van egy ilyen showman, és ő időszakonként meghirdet programokat, és akkor a gyerekek például rajzolhatnak az akvárium falára speciális festékkel és hasonlók. És a gyerekeknek egyébként még vannak olyan desszertek is, meg ennivalók, amiket ilyen vicces tengeri formára csináltak, meg például van fókafagyi, meg még sok hasonló dolog. Tehát a helyben bemutatott állatokra szabják a tematikát. És mik azok, amik neked tetszettek? Fú, hát nekem ez a halraj volt rettentő izgalmas, ahogyan hirtelen irányt váltottak. Jaj, és ami nagyon jó volt, hogy van egy kör alakú terem, ahol medúzafajok vannak bemutatva, kék háttér előtt, és úgy lehetett oda leülni, mint egy festmény nézni, mint egy meditáció lenne az egész. Igen, nekem még a ráják azok, amik nagyon bejöttek, illetve van még az a nagyon cuki kis állatka, szárazföldi állatka, ilyen kis szögletes fejjel. Kapibara. A kapibara. Igen. Én nem láttam még élőben kapibarát, Én sem. de mindenképpen érdemes. Ha jól tudom egyébként, mintha a fővárosi állat és növénykertben is lenne kapibara. Ez jó kérdés, majd utána nézünk. Igen. Szóval a kapibara nagyon cuki, és egyébként óriás teknősök is voltak ott, úgyhogy kültéri programok is vannak, és beltéri programok is vannak. Igen, úgyhogy egy egész délelőtt, vagy egész délután bőven érdemes rászánni, szerintünk rendkívül izgalmas. Hogyha nem tudtok most még kijutni Japánba, viszont szeretnétek egy kis Enoshima hangulatot így a hétköznapokban, akkor tudunk ajánlani nektek 3 olyan sorozatot, amiben anime is és dorama is benne van. Ami az egyik és kedvencünk a Tsukina Hitoga Irukoto. Ez egy olyan dorama, ami fiatalokról szól, illetve hát természetesen az enoshimai környezet a háttere ennek, főleg inkább kamakurai rész, de elmentek egyszer Enoshimára szigetre is. Picit ilyen romantikus komédia, illetve a Slam Dunk, ami animés körökben igen híres, az ottani Enoshima Katase vonalon lévő egyik megállónál van egy főjelenet, ahol nagyon-nagyon sokan szoktak fényképezkedni, emiatt az anime miatt. Van még ez is, illetve... A Manatsuno Cinderella. És ez miről is szólt? Hát ez egy ilyen kis nagyon limonádészerű szerelmi történet. Igazából mi azért szeretjük a romantikus japán sorozatokat nézni, mert rendkívül egyszerűen érthető nyelven beszélnek, könnyen felfogható a sztori, és nagyon sokszor, és hogy rengeteg olyan jelenet volt, amikor bemutatta a tájat, drónnal vették Enoshimát, úgyhogy mi legtöbbször ezeknél állítottuk le a filmet, és megnéztük, hogy hol jártunk szigeten. Igen, és természetesen ezt még nagyon jó zenékkel meg tudják spékelni, illetve ilyen karakterfejlődésekkel azért azt is. Igen. Tehát nincsen nagy tragédia a történetben, nagy fordulatok sincsenek, viszont egy rendkívül jó hangulatot teremt, és tényleg olyan, ott lennénk, úgyhogy nekünk ez a fő vonzereje. Igen, úgyhogy ez az a 3 anime, illetve dorama, amit tudunk nektek ajánlani ezzel kapcsolatban.
Szintén egy egész napos program lehet az, hogy felfedezzük Enoshima szigetét is. Ide egy kb. 200 méteres hídon lehet most átjutni, de ez nem mindig volt így. Hagyományosan kompal vagy csónakkal lehetett a szigetre átkerülni, és akkora szigorúság volt, képzeljétek, hogy régen csak a férfiak juthattak be a szigetre imádkozni. Ezt a hidat egyébként az 1964-es Tokiói olimpiára építették, hogy innen lehessen megnézni a vitorlás versenyt, mert hogy Enoshima egy rendkívül nagy vitorlázóhely is a Szapomaga szörfön kívül. Igen, és ahogy haladtok így a hídon befelé, illetve hogyha mentek tovább egyenesen, akkor egy torikapuhoz értek. A torikaputól indul a bevásárló utca fölfele, egészen a Szentélyig, és onnan indulnak az inkább ilyen hegymászós, ilyen dombos programok. Igen, de hát ha már a bazársoron vagyunk, akkor érdemes a kézműves termékeket megnézni, nagyon szuper, ilyen japán kendőket lehet kapni, meg nem is tudom, még evőpálcikákat. Igen, ott belegravírozzák például a neveteket az evőpálcikába. Igen, de döbbenetes dolgokat. És érdemes megkóstolni az úgynevezett taco szenbejt, ami egy ilyen polipos keksz, körülbelül 3-szor akkora, mint a fejem, és 1 mm vastag, és nagyon óvatosan kell törni, viszont elképesztően finom. Na és akkor még ittunk is valamit. Igen, egy kék színű italt, aminek az volt a neve, Hogy Blue Cream Blue Soda, Cream Soda. vagy Blue Cream Soda, Blue japánul. Cream Soda. És ez nem volt más, mint egy ilyen japán üdítőnek, a ramonénak a sűrítménye, ami ilyen töménykék. A ramonét egyébként kukoricából, kivont cukorból csinálják, olyan íze, mint a folyékony rágóguminak. Folyékony retro. Tehát ilyen folyékony retro gyerekkor íze van. És ezt még megfejelték egy gombóc fagyival, rengeteg jéggel, tejszínnel, meg egy kandírozott cseresznyével a tetején, úgyhogy tisztára hozta a tengerparti hangulatokat. Kétszer is visszamentünk. Igen. Itt vagyunk Enoshimán, és úgy döntöttünk, hogy kipróbálunk itt most mindenféle fesztiválkajákat. Polipos óriás kekszet már ettünk, ami körülbelül 1 mm vastag volt. Ez pedig egy kék krémszóda. Hozzá is vagyok öltözve, nagyon remekül. És állítólag a fagyi ez boci ízű, úgyhogy meg is fogom most kóstolni. És tényleg. Na, és akkor fölértünk a Szentélybe, akkor onnan miket lehet csinálni? Egyrészt nem csak egy szentély van, hanem rögtön 3, úgyhogy választani is tudtok, hogy melyikbe szeretnétek elmenni, akár mind a 3-at is egymás után végig lehet látogatni. És természetesen mindegyikben van Omikuji, Omamori és Gosüint is lehet kérni. Igen. És utána még egy ilyen kis kört is le tudtok írni kirándulva, és nem csak a szentélyek adnak programot, hanem egyéb más ilyen elfoglaltságok is. Igen, kicsit olyan a sziget, mint egy labirintus, hogy rengeteg ilyen eldugottabb része van, és egyikből a másikba ösvényeken vagy ilyen szűk kövezett utcákon lehet átjutni. Van lejjebb egy kert, ahol kicsit tudtok pihenni, meg természetesen automaták azért vannak itt-ott a szigeten, illetve tovább menve még van egy olyan, hogy ilyen harangkongatós erdő, ez biztos, hogy ismeritek az ilyen lakatfalakat, annak a mintájára csináltak a japánok egy olyat, hogy lehet harangot is kongatni a szerelmeseknek, és elvi szinten ez még a sárkányos sztorira is referál, mert hogy... Igen, mert Dragon Love Bell-nek. Egyébként ettől nem messze van annak a videó elején emlegetett sárkánynak a barlangja is. Illetve van még egy nagyon-nagyon szuper hely, amit érdemes meglátogatni. Ez egy olyan tengerparti rész, ahol a naplementét szokták nézni, és ahonnan látszik a Fuji is, igen. Jó idő Mi van. úgy találtuk meg, hogy amikor kikértük a második Blue Cream szódánkat, akkor csak próbáltunk elszokni a turista áradat elől, és az első utcába bementünk, ami leágazott a tengerpart felé, és néhány lépés után ott voltunk már egy ilyen kis szűk tengerparton, néhány csónak volt, ott rengeteg ember ült és nézték a naplementét, és a távolban pedig látszott a Fuji. Igen. Úgyhogy ha még szerencsétek van, akkor utána még egy keveset tudtok sétálni. Fönt van egyébként egy világítótorony is, Samuel Cocking Garden a botanikus kertnek a neve, és ott nagyon-nagyon szuper programok várnak még rátok. Igen, ez egy trükkös hely, mert nappali fénynél botanikus kertként működik, éjszakai fényben pedig, hogyha kifogjátok a minden évszaknak azt a 3 vagy 5 napját, amikor ezt megszervezik, akkor egy fénysónak is a részesei lehettek. Természetesen tematikus volt az egész, mert voltak polipok, medúzák, kávéscsészék, meg amiket még el tudtunk képzelni. Volt olyan hatalmas szerencsénk, hogy pont azon a napon nyitott ez a fényfesztivál, amikor nekünk az utolsó napunkhoz, az utolsó esténk volt Enoshimán. Úgyhogy ezzel koronáztuk meg. És hát illetve még a kilátóba is fölmentünk, és föntről megnéztük a tájat.
Enosimán érdemes még odafigyelni a vándorsolymokra. Itthon ugye, tehát Európában a vándorsolymok viszonylag ritka madarak, és nagy szerencsénk van, hogyha láthatjuk őket. Enosimán viszont rengetegen vannak, ott köröznek a levegőben folyamatosan, és lesik azt, hogy ki mit eszik, és mit lophatnak el, mit vadászhatnak le a kezünkből, miközben esszük. Na most felém elindult egy ilyen, és nem volt annyira vicces, úgyhogy vigyázzatok. Igen, ki is van írva, hogy nem etetjük a madarakat, és vigyázunk a kajánkra.